érted? Most teljesen... Ja. Na, ezt most visszaköpöd, ez most miért jó? Nem baj. Mit nézel? Vigyorogjál! Azaz. Első babaszékes etetés. Bizony. Szia nagypapa. Vigyori. Szia Móni. Vigyori. Szia Adi. Szia Adi. Azaz. Nekem is. Szia StarWars.hu. Itt senki nem maradt ki. Hú, de finom. Színlakpépet eszünk. Igen, színlakpépet. Igen. Ezt is fontos tudni. Fotogén vagyok, anya. Fotogén, igen. Szépek vagyunk. Igen. Anya is szép. Anya ronda. Anya szép. Anya olyan, Ham. mint a latrina ronda, mint az bűn. Ilyet meg nem mondjál. El tudom, hogy elved. Azaz, látod? Gyerek is tisztelőző. Gyerek, jó étvágyú. Gyerek is heveny módjára tiltakozik. Heveny módon. Ez az. Most a ruhám is olyan lett, anya, hurrá! Azaz. Bubul le. Köszönjél szépen Aditól. Noel. Sziasztok, sziasztok. Nem ő Noel, te Noel.